Mécs László, vándor, mondd, hol van otthonod? A patak szülőanyja nem a hegy. A patak mindig vissza, hazamegy. Nem bántja sem gát, se szerencsekegy, mindig biztos, mert mindig hazamegy. Nem csak biztos, de vidám, harsogó, ukró deszkája minden zuhogó. Néhol feljajdul, stajtékkal kicsap, könnyében szivárvány van, s nincs iszap. S mert nincs iszappal telekeble, hószínlábú lányka lép bele, nem piszkítja be. Pillanat alatt piros csókot cuppant rá, s elszalad. Bátran kacag, egészséggel jajong, ha belehull korhatták, holtfalom. Rothat vadalmas más életszemét, a ritmusából nem veszít zenét. Belehajtják dolgozni a malomba, ott is belé kacag a fájdalomba. A gyárba küldik, képek csúnya piszkát, munkások kormát mossa, s újra tiszták, kifut, kövek között hempereg, viháncol, s vígyhónással minden szennyet kitáncol. Így szép, szívének így van igaza, pataklábbal én is így megyek haza. Nem fontos, merre zúg a tengerem, szebb emberségem hazaterelem. S ki hazamegy, munkája, könnye, csillcsap csatonglása, naplopása célt kap. Ki hazamegy, barátja fűnek, fának, tavasznak, télnek, csillagnak, csalánnak. Ki nem megy haza, mint mocsár halálig poshad, s még gyöngye is iszappá málik. Nincs mersze jajt, kacajt kiáltani, unalom lanton új húrt váltani. Ki nem megy haza, mint a Szaharában bugdácsoló folyó, teng-leng magában, s beissza bánat képei is homok. Mondd, földi vándor, hol van otthonod?